Sad je april, razigran kao i uvek. Noću je padala kiša, dan je još svež, ali šuma zna da stiže proleće. Dana 11. aprila 1905. godine je rođen jedan od najvećih mađarskih pesnika, Atila Južev. Na njegov rođendan se u Mađarskoj od 1964. godine slavi Dan poezije. Sad je april, u Dugoničevoj šumi, pored Ašothaloma krećemo na šetnju uz poeziju, da bi u šumi koje se budi iz zimskog sna pesmama pozdravili proleće, da bi se setili Atile Jožefa i odamo počast majstorima reči. Megrázhatom fáimat, már közelednek testvéreim. Ívlámpák vagyunk egymás szívei fölött. A kicsi madarakat látod-e vállainkon? Mi vagyunk azok, és szelíd arcunk is egymáshoz ér. Nyissuk ki egészen magunkat, egyszerre jusson mindenki a szeretetbe. Naša šetnja počinje pored puta broj 55, koja povezuje Segedin i Baju u blizini kapele Bak, koju također vredi pogledati. Kapelu je izgradio Bernard Bak, preduzetnik i političar iz Segedina, jedan od istaknutih predstavnika mađarskog mlinarstva u spomen svom rano preminulom sinu i u čast svete Jelisavete iz kuće Arpadovih davne 1937. godine. Šuma oko kapele nije prirodna, nego je gajena. Radi vezivanja peska, ali i radi potrebe stanovnika Segedina, jer je grad posle oslobađanja od Turaka krenuo da se razvija. Sađeno je svakojako drveće sa različitim uspehom. Bagremovi, hrastovi, vrbe i breze. Prvi predlog za opšte pošumljavanje je dao inženjer Ištvan Vedreš još na kraju 18. veka. Ipak je prošlo skoro ceo vek kada je pod vodstvom Ferenca Kiša započeto savremeno svesno pošumljavanje na ovom području. Tako su u Dugoničevu šumu zasađeni crni bor i bijeli bor. Fekete fenyő az a mediterrán régióból, a földközi tengermedencéből való, és azért tudott itt jól megkapaszkodni, mert itt is messzes a talaj, itt is tápanyagszegény talaj van, és kevés a csapadék, mint ugye ott. Tehát nagyon hasonlóak a körülmények, ezért itt meg tudott jól teremni. Az erdélyi fenyő az őshonos Magyarországon, tehát az előfordul, de itt tájidegen, mivel az Alföldön nem fordult elő az erdélyi fenyő az utóbbi pár ezer évben. Borovi se udižu prema nebu i čekaju prolećne dane. Ispred njih već cveta jedna rana višnja, iza njih se zeleni šimširika. Taj žbun spada među jestive divlje biljke. Listovi i kora šimširike su dobre za tegobe jetre i srca, samo uz lekarsku kontrolu se koristi u terapiji žuča, a plod koji zri na kraju leta se slobodno može jesti, pospešuje apetit. Ovdje nas čeka tišina. Daleko smo od puta, ne čuje se saobraćaj, nego samo poj ptica. Tanulni kell a téli fákat, ahogyan talpig zúzmarásak, mozdíthatatlan függönyök. Meg kell tanulni azt a sávot, hol a kristály már füstölög, és ködbe úszik át a fa, akár a test emlékezetbe. És a folyót a fák mögött, vadkacsa néma szárnyait, s a vakfehér kék éjszakát, amelyben csukjás tárgyak állnak. Meg kell tanulni itt a fák kimondhatatlan tetteit. Menja se šuma, nestaju borovi, sad je pred nama pravilan red topola. Ovo je takozvana plantažna šuma. Tipično drvo tih plantaža po celoj Evropi je upravo topola. To drvo raste veoma brzo, ima izduženo stablo, a jake, ali savitljive grane čine prepoznatljivu krošnju. Ebben általában klónok vannak, tehát genetikailag azonos fák vannak,
ami azért kell, hogy egy gyors növekedést produkáljanak, nagy fatömeget rövid idő alatt. Itt, ahol megálltunk, itt is egy olasz nyár erdőültetvényt láthatunk, vagy ültetvényszerű erdőgazdálkodást láthatunk, és ennek a vágásfordulója, mint tudom én, mondjuk 25 év, vagy 20 év egy jó termőhelyen, míg egy tölgyerdőnek ez lehet 100 is. Tehát ez a különbség a kettő között. Tehát a tölgyest az erdész mindig az utódjának szokott ültetni, nyarasból meg akár 2 is levághat, amit ő ültetett egy életben, vagy egy pálya alatt. És jól lehet látni egy ilyen erdőben, hogy nincs különösebb cserjeszintje, a fák sorban vannak, a koronájuk sem nagyon ér össze, szegényebb a madárvilág. Tehát ez tipikusan az erdőtípus, vagy ültetvénytípus, ami a faanyagtermelést szolgálja kizárólag, és ennek van alárendelve. U proleće se šuma otvara, svetlost dopire do tla i sve je prepuno cveća. Visibaba i ljubičica je već precvetala, sad cveta presličica, petoprst, maslačak, smrekasta mlečika. Sajnos az erdőgazdálkodás olyan nagyon a lágyszerű növények megőrzésére nem tud figyelmet fordítani, de ennek ellenére azért találunk jó néhány növényt itt a talajszinten. Ilyen például a farkaskutyatej, ami ez a kis sárga növény, ami gyakorlatilag minden szárazabb gyepünkben előfordul. Érdekessége az, hogy tejnedvet ereszt, és a tejnedve az kellemetlen ízű, és az állatok nem legelik le. Viszont van egy lepke, ami meg pont a farkaskutyatejet fogyasztja, ez a kutyatejszender, ami meg csak ő teszi. Van néhány növény, és az ember szeretne blöffölni, akkor itt a homokit nyugodtan hozzáteheti minden növény magyar nevéhez, mert általában így hívják őket, hogy homoki. Ilyen például a homoki pimpó, ami most éppen nem süt a nap, tehát olyan szépen nem sárga virággal, nem rikít a talajon, de több helyen találkozhatunk vele. Vagy van egy olyan növény is, amit mindenki ismer, az a pongyala pitypang vagy gyermeklánchű, amit régen még a konyhába is bevittek az emberek. Bio je april, razigran kao i uvek. Noću je padala kiša, dan je još bio svež, ali je šuma znala da stiže proleće. Bio je april, rođendan Atile Jožefa, dan mađarske poezije. Bio je april, u Dugoničevoj šumi, pored Ašothaloma smo krenuli u šetnju uz poeziju, da bi u šumi, koja se budi iz zimskog sna, pesmama pozdravili proleće. Átvágok a novemberi erdősávon. A zavar a mélyedésekben térdig ér. Néha megállok, körülnézek. A fák közötti üres terekbe nézek, amelyek mégsem üresek. A fák közötti üres tereket nevezem erdőnek talán. A gondolkodás visszahúzódik valahová, néhány szó csak, ami felbukkan a tudat peremén. Szerelem, imakönyv, gerenda.